A vastagbélrákot gyakran hívják a csendes gyilkosnak, mert sokszor teljesen tünetmentes addig, amíg a daganat nem növekszik olyan méretűre, ahol viszont már komoly egészségügyi problémákat okozhat. Csak az Egyesült Államokban évente több mint 100 000 új esetet regisztrálnak, valójában ez a harmadik leggyakoribb rák mind férfiaknál, mind nőknél, és évente közel 50 000 halálesetért felelős. De mi is az a vastagbélrák? A vastagbélrák olyan betegség, amelyben a vastagbél sejtjei abnormálissá válnak, és kontrollálatlanul szaporodni kezdenek. Bár nincs biztos módja annak, hogy megtud, kialakul-e nálad a vastagbélrák, vannak korai tünetek, amelyek jelezhetik a problémát. Most 9 olyan tünetet fogunk bemutatni, amelyek a vastagbélrák meglétét jelezhetik. Fontos, néhány tünet specifikusabb lesz, míg mások általánosabbak, amelyek nem azonnal jelentik az állapot meglétét. Ezért is fontos, hogy ne próbáld meg soha egyedül diagnosztizálni magad, hanem kérj orvosi segítséget. Lássuk tehát az intőjeleket. Első. Megváltozott székelési szokások. A vastagbélrák jellemzően a 60 év körüli korosztálynál alakul ki. A diagnosztizáltak felében 65 év felett van, de fiatalabbaknál is előfordulhat. A székelési szokások megváltozása gyakran az első tünet, ami az állapot meglétét jelezheti. Egy egészséges vastagbél esetében általában naponta vagy 2 naponta történik székletürítés. A széklet jellemzően lágy, barna és könnyen üríthető, vér nélkül. Pontosan ezért, ha úgy látod, hogy valami furcsa változás következik be székelési szokásaidban vagy székleted állapotában, úgy mindenképpen érdemes lehet orvoshoz fordulnod. Második. Hasmenés. A hasmenés vagy laza széklet gyakori probléma vastagbélrákkal kapcsolatosan. Technikai értelemben a hasmenés 3 vagy több nem szabályosan megformált székletet jelent 24 órán belül. Ez a tünet más állapotokra is utalhat, mint például irritábilis bélszindróma, laktózintolerancia vagy gyulladásos bélbetegség. A Nemzeti Rákkutató Intézet szerint egyeseknél a hasmenés oka az lehet, hogy baktériumok vagy paraziták fertőzték meg a vastagbelet. Harmadik. Székrekedés. Tudományosan igazolt tény, hogy a vastagbél felelős a széklet eltávolításáért. Emellett felelős az élelmiszerből származó víz és tápanyagok felszívódásáért is. Ez vezethet olyan helyzethez, amikor a vastagbél elzáródik és nem tud megfelelően működni. Ennek eredménye a székrekedés, ami elég kellemetlen és zavaró lehet. A székrekedés elsőre nem tűnik nagy problémának, de lehet a vastagbélrák korai jele. Egy tanulmány szerint a vastagbélrákkal diagnosztizált betegek több mint 80%-a tapasztalt székrekedést a diagnózis előtt. A székrekedés számos okból kialakulhat, például gyógyszerek mellékhatásaként vagy fizikai aktivitás hiányából. Néha nehéz megkülönböztetni a normális székrekedéstől a súlyosabb problémákat, mint például a vastagbélrákot. Ha a székrekedés több mint 3 napig tart, úgy javasoljuk, hogy beszélj orvosoddal, különösen, ha más tünetek, például vérző székelés vagy hasi fájdalom is társul hozzá. Negyedik. Véres széklet. A vastagbélrák az egyik leginkább gyógyítható ráktípus, ha korán felismerik. Az 5 éves túlélési arány 95%, ami rendkívül jónak mondható. Minél korábban fedezik fel, annál nagyobb a túlélési esély. Ami súlyos és árulkodó tünet lehet a vastagbélrák esetében, az a véres széklet. A vastagbél része az emésztőrendszernek, amely a székletet tárolja, mielőtt kiürül. A vérző széklet többféle betegségtől is származhat, például fekélyes vastagbélgyulladástól, divertikulitis-től vagy aranyerektől. A vér a vastagbélben lévő gyulladás vagy sérülés miatt keletkezhet. Származhat más emésztőrendszeri részekből is, például gyomorfekélyekből. Bizonyos gyógyszerek, például az antibiotikumok vagy hashajtók, illetve vastartalmú étrendkiegészítők szintén okozhatnak vérzést. 5. Végbélvérzés. A végbél vérzése jelezheti a vastagbélrák meglétét. A végbél az utolsó rész a vastagbélben, körülbelül 13 cm hosszú, ahol a széklet távozik a testből. A végbél vérzése azonban elég gyakori, és a legtöbb ember, akinek ez a tünete van, nem vastagbélrákban szenved.
Számos más állapot, például aranyér vagy anális repedés is okozhat vérzést ezen a területen. Azonban, ha korábban nem tapasztaltál ilyen tünetet, úgy mindenképpen érdemes orvosi segítséget kérni a lehetséges kezelésekkel kapcsolatban. 6. Magyarázhatatlan puffadás vagy hasi fájdalom. A vastag béldaganatot genetika vagy életmódbeli tényezők is befolyásolhatják. Például a rosszul megválasztott étrend és testmozgás hiánya akár 30%-kal is növelheti kialakulásának esélyeit. A genetika az összes eset 10-15%-át teszi ki, míg más tényezők, mint az egészségtelen étrend, elhízás, dohányzás és alkoholfogyasztás 5-10%-os kockázatnövekedést eredményezhetnek. A puffadás az egyik leggyakoribb jele a vastagbélráknak, amely a daganat korai szakaszában vagy más, nem rákkal kapcsolatos állapotokban is jelentkezhet. A puffadás a teltségérzet vagy a has duzzanata, amit gáz vagy bizonyos ételek, illetve gyógyszerek okozhatnak. Ha evés után duzzadt a hasad, próbálj kisebb adagokat enni gyakrabban a nap folyamán, ahelyett, hogy 2-3 nagy étkezést fogyasztanál. Ez segíthet megelőzni a túlzott étvágy okozta puffadást és szabályozhatja a vércukorszintet. 7. Állandó, krónikus fáradtság. A vastagbélrák tünetei gyakran lassan alakulnak ki, és nincs egyértelmű figyelmeztető jele. A fáradtság nagyon gyakori, és sok tényező okozhatja, például az, hogy későn fekszel le, vagy nem alszol eleget. Azonban, ha gyakrabban érzed magad fáradtnak, mint általában, és ez nem múlik el egy jó alvás után sem, akkor ez lehet valami komolyabb probléma jele. A vastagbél felelős a salakanyagok eltávolításáért a szervezetből széklet segítségével. Amikor ez a folyamat akadályozottá válik vagy lelassul, úgy mérgező felhalmozódás alakulhat ki az emésztőrendszerben. Idővel ez daganatos növekedést eredményezhet a vastagbél falában. Ha gyakran érzed magad fáradtnak, és más tüneteket is észlelsz, például puffadást vagy hasi fájdalmat, úgy ezek jelezhetik a vastagbélrák meglétét. 8. Hirtelen jelentkező súlyvesztés. A vastagbélrák tünetei a daganat helyétől és stádiumától függően változnak. A hirtelen fogyás lehet az egyik korai jele a vastagbélráknak, valamint más emésztőrendszeri betegségeknek is. Azonban a fogyás más okokra is visszavezethető. Különösen, ha idősebb vagy, és meggyógyultál egy betegségből, normális lehet, hogy néhány plusz kilót leadtál. Ha azonban több mint 10 vagy 15 kilót fogytál néhány hónap alatt különösebb életmódbeli változtatás nélkül, úgy az lehet a vastagbélrák jele. 9. Állandó teltségérzet. Egy egészséges étrend segíthet csökkenteni a vastagbélrák kialakulásának kockázatát, de ez nem garantálja a tökéletes megelőzést. A testmozgás szintén fontos. Ha úgy érzed, tele vagy, még akkor is, ha nem eszel, ez jelezheti, hogy problémád van az emésztőrendszerrel. A vastagbélrák puffadást, székrekedést, hasmenést és más emésztési problémákat okozhat, amelyek megnehezítik, hogy normálisan étkezz. Összefoglalva elmondhatjuk, hogy a vastagbélrák tünetei nagyon sokféle módon jelentkezhetnek. A hasmenés, székrekedés vagy az állandó teltségérzet igen általános tünet lehet, és nem kizárólag a vastagbélrákra jellemzőek. Ezzel szemben a véres széklet vagy a végbélvérzés már komolyabb aggodalomra adhat okot. A tested egy jól működő rendszer, amely mindig visszajelzéseket ad. Figyelj ezekre a jelzésekre, és ha úgy látod, hogy változás következik be, amely kellemetlen tünetekkel jár, úgy azonnal fordulj orvoshoz. Te odafigyelsz tested jelzéseire? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tanulságosnak találod az elhangzottakat, úgy iratkozz fel csatornánkra, és oszd meg korábbi videóinkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk.